Az emberi jogok megsértése. Ki dönti el, mikor, milyen módon sérti meg, és ki lesz az áldozata? Őszintén, nagyon régen szerettem volna valamiről beszélni, és ez nagyon összefügg ezzel, és ez a dolog annyira bánt, hogy lassan felülről egyszerűen nem találom a választ. Hittem a jogban, az igazságban, hogyha az ember segítségért fordul, hogy nyerhet, és az igazság az oldalán áll. De sajnos olyan dolgok történtek, amik teljesen felborították a hitemet, és nem értem, hiszen olyan törvények vannak, amelyek végül is megvédhetik az embert, mégsem használják. Vagy ha próbálsz segítséget kérni, esetleg sok éves harc, tárgyalás, és egyszerűen egyre jobban látod, hogy ez nem az igazság felé vezet, és olyan döntéseket hoznak, hogy egyszerűen hihetetlen. Ki dönti el, hogy például egy vállóper során, amikor esetleg bántalmazásról van szó, a gyerekek melyik szülőnél legyenek? Általában a szociális, a gyámhatóság, stb. Pszichológusok ugye segíteni szoktak. Én személyesen tudok rengeteg esetről, amikor ez nem így történt, vagy mivel hogy olyan törvényt hozott az Európai Unió, amely szerint 10 év fölött a gyerekek, tinédzserek, és maguk dönthetik el, melyik féllel szeretnének lenni. Ezért esetleg nincs is bírósági döntés a gyerekek felől, hanem csak behozzák őket a tárgyalásra, beszélnek a bíróval, és a bíró kijelenti, ha most esetleg te megmered azt tenni, hogy úgymond távoltartást kérsz a másik fél számára, te elveszted a gyerekeidet. Milyen alapon? És sajnos rengetegszer előfordul. Végeredményben ezzel nem azt szeretném mondani, hogy ne harcoljatok. Pontosan azt szeretném mondani, hogy harcoljatok, és minél hamarabb, annál jobb. Mert ugyan nehéz a harc, és sokszor nagyon sokáig tart. És igen, előfordulhat, hogy az ember mindent elveszít.
De mégis álljatok ki magatokért, a gyermekeitekért, mert szükségük van rá. És ha lehet, ha csak egy szülő időben lép, és megmenti önmagát és gyermekeit, és nem történik ez velük, számomra egy győzelem. Senki nem érdemel meg ilyen sorsot. Végül is ez egy nagyon nagy fájdalom az ember számára, hiszen elveszíteni azokat, akiket a legjobban szeretsz. Olyan módon, ami egyszerűen hihetetlen, és nem is a gyerekek tehetnek róla, hiszen ők ártatlanok. De a legrosszabb az egészben, hogy mikor ezek a dolgok történnek, előfordul, hogy nincs elég bizonyíték, nem lehet jó döntést hozni emiatt. Esetleg olyan bírót fogsz ki, aki úgy dönti el, hogy most te rajtad csinál precedenst, vagy esetleg nincs pénzed egy jó ügyvédre, ezért kiutalnak számodra egy ügyvédet, aki ugyan ott van fizikailag, mármint a teste ott ül, csücsükél szépen, de semmit nem tesz érted, meg nem szólal, pedig ez lenne a dolga. És te nem hiszed el, hogy mi történik. Egyszerűen felfoghatatlan. Nem mered megengedni magadnak azt, hogy ez eljusson a szívedhez. Az eszeddel felfogtad. Mert tudod, hogyha ez a fájdalom átjár, te ott helybe meghalsz. Mert azt a fájdalmat képtelenség átélni. Soha nem lehet feldolgozni, és minden napot, amit a gyerekeid nélkül töltesz, nem tudom elmondani. Úgy érzem, minden nap belehalok, de élnem kell. És próbálok minden nap nevetni a világra, élvezni az életet.